Na most meséljél. Én nem bírom. Nem bírsz mesélni egyedül? Ő akkor is Mesélj a csak neki. fényvillamosról. Utaztunk vele? Igen. És szeretsz utazni fényvillamossal? Igen. Segítsek neki. Hát segítsél neki, menj oda hozzá akkor. Ide jöttem. Bekapcsolom. Hát addig mesél, csak akkor kapcsolom ezt a mesét. Most is utaztunk fényvillamossal? Igen. És szeretsz utazni? Szeretsz Igen. utazni vele. Van, igen. Akkor mondjad a... Edője van. Van áramszedője? Igen. Igen, elsúgtam neki. Tele van fényekkel, ugye? Igen. És melyik a kedvenc villamosod? UV. UV villamos? Igen. Jó van? Jó. Ha mondjad azt apának. Hát mondjad. Ezt mit tettél? Azt akartam mondani, Igen. hogy ez tanuló villamos. Tanuló villamos. Ja, Ez új stáció. ja. Na, akkor most kikapcsolom, rendben? Ja, és nekem is a UV